Isten igéjét olvasom tehát a Máté evangéliumából, a 14. fejezetből, a 13. verstől kezdődően a 21. verssel bezárólag. Amikor meghallotta ezt, Jézus eltávozott onnan hajón egy lakatlan helyre egyedül. Amikor meghallotta ezt a sokaság, gyalog követte őt a városokból. Amikor Jézus kiszállt és meglátta a nagy sokaságot, megszánta őket és meggyógyította betegeiket. Amikor esteledett, oda mentek hozzá a tanítványai, és ezt mondták: lakatlan ez a hely, és későre jár. Bocsásd el a sokaságot, hogy menjenek a falvakba, és vegyenek élelmet maguknak. Jézus azonban ezt mondta nekik: nem kell elmenniük, ti adjatok nekik enni. Ők így válaszoltak: nincs itt egyebünk, csak 5 kenyerünk és 2 halunk. Ő pedig ezt mondta: hozzátok nekem ide azokat. Ekkor megparancsolta a sokaságnak, hogy telepedjenek le a fűre, azután vette az 5 kenyeret és a 2 halat, feltekintett az égre, megáldotta és megtörte a kenyereket, és a tanítványoknak adta, a tanítványok pedig a sokaságnak. Miután valamennyien ettek és jól laktak, összeszedték a maradék darabokat, 12 tele kosárral. Aki pedig evett, mintegy 5000 férfi volt, az asszonyokat és a gyermekeket nem számítva. Eddig Isten írott szava. Kedves testvérek, szeretett gyülekezet, érdekes ennek a mai igének a bevezető szakasza, az 5000 embernek a megvendégelése. Egy keretbe van belefoglalva, egy keret története van. Van ugyanis ennek a történetnek előzménye. Az előzmény az, hogy Jézust elutasítják, mint prófétát Názáretben, a saját otthonában, hiszen azt mondják, hogy miképpen mondhatja magáról azt, hogy ő próféta, mi tovább az, hogy Isten fia, miközben mi jól ismerjük az ő származását, tudjuk, hogy Józsefnek a fia, ismerjük az édesanyját, ismerjük a testvéreit, az egész rokonságot, és miközben ezeket a dolgokat szóvá is teszik, Jézus látja az ő szívüket, látja azt, ami kimondatja velük, és tulajdonképpen érzi az elutasítást, aminek hangot is ad, hiszen azt mondja, hogy bizony nincsen a prófétának tisztessége a maga hazájában. Ezért keserű szájízzel kell otthonról eljönnie, úgy, hogy a sajátjai vetették meg. És aztán egyik rossz dolog után következik a másik, mert ezeket követően megviszik Jézusnak a hírt, hogy Heródes lefejeztette Keresztelő Jánost, aki nem csak hogy útkészítője volt az Úr Jézusnak, hanem egyenes ágon rokona, hiszen unokatestvérek voltak. Tehát amikor jön a baj, akkor szokták mondani, jön csőstől, és az ember ilyenkor nem nagyon érkezik feldolgozni az őt ért váratlan és rossz eseményeket. Ezen a feszültségen keresztül érződik az, hogy valami elkezdődött. Egyre erőteljesebben kezdenek megmutatkozni azok az erők, amelyek a háttérben megpróbálják ellehetetleníteni Krisztusnak a küldetését. Felkészülés, elcsendesedés, gyász, mind ott vannak abban az egy mondatban, amit Máté így írt le. Amikor meghallotta ezt, Jézus eltávozott onnan hajón egy lakatlan helyre egyedül. Ott vannak ebben az egyedül létben, ebben az eltávozásban azok az érzések, amelyek számunkra is ismerősek. Amikor azt érezzük, hogy ott vagyunk valahol egy közösségben, talán a saját közösségünkről van szó, talán a saját családunkról, baráti körünkről, talán a gyülekezetről, és azt érzékeljük, hogy ebben a közösségben, ahol egyébként otthon kellene érezni magunkat,
valahogy mégis kitaszítottak vagyunk. Valahogy mégis azt érezzük, mintha a körön kívül állnánk, és nem fogadnának el bennünket, nem értik meg azt, amit mondani akarunk. És valami láthatatlan erő húz magával lefelé, és közben más nyomorúságok is hozzá jönnek, hozzá tartoznak ehhez a kitaszítottság érzéséhez. A magányról gyakran beszélünk negatív dologként. Azt mondjuk, hogy ha valaki magányos, akkor az rossz, mert hát az ige is azt mondja, hogy nem jó az embernek egyedül lenni. Mégis valahol azt érezzük, amikor úgy besokalunk, szoktuk ezt a szót így használni, hogy besokalunk a helyzetektől, a történésektől, és kimondhatjuk nyugodtan néha az emberektől, akkor ott megszületik bennünk az a vágy, hogy de jó lenne most egy kicsit egyedül lenni. De jó lenne egy kicsit magányosan, csendben elvonulni valahová, ahol nem találkozok senkivel, semmilyen ismerős arccal, aki nem fog rám kérdezni, akinek nem kell tőlem semmi, hanem csak úgy lehetek. Szükség van arra a lakatlan helyre, ahol össze tudjuk rakni az életünk képkockáit. És hogyha itt ennél a pontnál azt látjuk, hogy Jézusnak erre szüksége volt, akkor nekünk hogy ne lenne? Szükség van arra a lakatlan helyre, ahol össze tudjuk rakni azokat a dolgokat a fejünkben, a szívünkben, amik ezidáig velünk megtörténtek. És talán azért is, hogy tervezzünk. Nem lehetünk mindig erősek, nem lehetünk mindig a történések középpontjában, akkor sem, hogyha mindenkinek valamilyen elvárása van felénk. Ha Jézus ezt megengedhette magának, akkor neked is meg lehet. Sőt, az a rossz, hogyha nem tesszük, amikor annak ideje van. Hogy hol lehet számodra ez a lakatlan hely, hát azt nem én fogom innen megmondani, de neked meg kell találni. Hogyha valóban érzed ennek a szükségét, akkor meg kell, hogy találd a magad lakatlan helyét. Jézus hajóba ült, és elment egyedül egy csónakban, be a tónak a közepére, és hát oda nem igazán mehetett utána senki. Most mondanám, hogy nekünk is van egy tavunk, keríteni kell egy csónakot, beülni, és aztán bemenni a közepére, és aztán hát, hogyha oda nem jön utánunk senki. Lehet, hogy jót tenne egy séta a természetben. Lehet, hogy jót tenne egy naplemente alkalmával kisétálni a tópartra, s ha csónak nincs, akkor leülni a partra. Vagy kocsiba ülni és elmenni távolabbra. De lehet, hogy elegendő a belső szobánkba bemenni, és ott megpróbálni rendezni a sorainkat. Rá fogsz jönni, hogyha igazán fontos neked, hogy hol van ez a lakatlan hely. Mert hiszem, hogy szükséged van neked is erre. A sokaság észreveszi, hogy Jézus elment, ezért gyalog követik őt. Hát nincs annyi hajó, hogy Jézus után menjenek, és ezért gyalogosan elindulnak megtalálni őt. Több városból mennek, hogy hallják, hogy találkozzanak vele. Érdekes ez a fordulat is az igében, mert miközben Jézust elutasítják, megvetik a názáretiek, mások mindent megtesznek azért, hogy rátaláljanak. Miközben a saját otthonából távoznia kell, azonban a többi városból pedig ellenkezőleg mennek utána és keresik őt. Ez is egy fontos igazság a mostani igénynek, mert azt jelenti, hogy gyakran azok vannak a legtávolabb Jézustól, akik elbizakodottan azt gondolják magukban, hogy ők már mindenki másnál jobban ismerik őt. Hogy Jézusról nekik senki nem tud új dolgot mondani. Aki már itt ül a templompadban 20, 30, 40 éve, talán megkísérheti ugyanez a gondolat. Hát mi újat tudnak nekem még mondani, mikor annyi prédikációt hallottam, hogy meg se tudom számolni. Hát ismerem én Jézust. Vigyázzunk, mert lehet, hogy pont ez a csapdája a dolognak. Azt gondoljuk, hogy rég itt vagyunk,
hogy gyerekkorunktól ismerjük a Jézusról szóló történeteket, és lehet, hogy lélekben mégis távol vagyunk tőle. Sokkal közelebb kerülnek hozzá azok, akik keveset tudnak róla, de nyitottak rá, hogy jobban megismerjék őt. Ez is egy nagyon nagy igazsága. Lehet, hogy valaki úgy érzi, hogy hát én nem tudom a Bibliát betéve. Én nem ismerek minden bibliai történetet, én nem tudom megmondani, hogy melyik fejezetben mi van leírva. De mégis kíváncsi vagyok, mégis érdekel, mégis tanulni akarok, mégis megyek utána, azért, hogy megismerjem őt napról napra jobban. Nem az a baj, amikor azt mondjuk, hogy hiányos az ismeretünk, ezért nem kell szégyenkezni, hanem az, amikor büszkén kimondjuk, hogy mi már mindent tudunk. Mi már olyan bölcsek, okosak vagyunk, úgy ki lettünk tanítva, gyerekkorunktól kezdve az óvodától, hogy most már megőszült fejjel mi mindent tudunk. Ez nagyobb baj. Jobb inkább azt mondani, hogy Uram, töredékes az ismeretem, sok mindent tudok, de mindent mégsem. Én mégis tanítványként leülök oda a lábaidhoz, kérlek, hogy taníts engem. Jézus, amikor kiszállt a hajóból és meglátta a sokaságot, megszánta őket, és meggyógyította a betegeiket. A megváltó látta ezeknek az embereknek a kitartását. Nem tudom, hogy hány kilométert kellett gyalogolni Jézus után, hogy megtalálják őt, de a nap hevében, amit most így mi is érzünk a nyár adta idő folytán, hogy milyen az, amikor 40 fok van és süt a nap, több kilométer legyalogolni azért, hogy megtaláljuk ezt a Jézust, az nem kis kihívást jelentett. Mégis mennek. Mennek, mert ott vannak a betegeik, és betegen is mennek. Talán sántán bicegnek. Talán úgy, hogy fáj a lábuk, de mégis menni kell, mert meg akarjuk érteni, érinteni, találni őt. Mert talán ő lehet az egyetlen megoldás a problémánkra. Jézus tehát látta ezeknek az embereknek a kitartását, és hogy miért voltak ők ilyen kitartóak? Nagyon egyszerű a válasz, azért, mert érezték, hogy valaki törődik velük, érezték, hogy valaki megérti őket, és ami a legfontosabb, hogy szereti őket. Ma is ez vonzza az embereket a közösségekbe, a közösségeinkbe. Hogyha azt tapasztalják meg egy közösségen belül, hogy én oda el tudok menni, ott engem valaki meghallgat. Ott valaki megérti a szavaimat, valaki törődik velem, valaki szeret engem. És ezt kimutatja, ezt tudja éreztetni, nem csak szavak formájában. Ez is fontos tanulság, mert a gyülekezet leginkább nem attól lesz vonzó, hogy ott hogyan énekelnek, nem mintha nem lenne fontos, de nem ez a legfontosabb. Nem attól lesz a gyülekezetünk vonzóvá, hogy itt a legjobb az éneklés. Egyébként van még hova fejlődnünk, de értsük meg a lényeget, nem ettől fognak az emberek betódulni a közösségeinkbe, a templomba. Nem is az a legfontosabb, hogy milyen stílusos a templomnak a belső berendezése, hanem attól lesz egy közösség értékesség, hogy ott a szeretet légköre megtapasztalható valóság lesz annak, aki oda belép. Bejön egy új ember, vagy egy olyan ember, aki lehet, hogy itt van, de új a közösségben, és azt tapasztalja meg, hogy a szeretet légköre vesz körül. És ahol az embert szeretik, oda szívesen magától újra és újra visszavágyik. Jézusnál ezt a szeretetet tapasztalták meg, ő pedig nem csak megszánta őket, hanem cselekedett is. Cselekvése folytán pedig ezek az emberek átélték, hogy hát mi ennek a Jézusnak, fontosak vagyunk. És ha bár betegen nem mehetünk be a templomba, mert a beteg ember maximum csak koldulni ülhetett le a templom elé, de be nem engedték őt a papok,
Gondoljunk csak a vérfolyásos asszonyra, nem léphetett be a templomba, vagy a sántára, akik ott vannak, amikor az apostolok mennek az imádkozás órájában, a sánta csak ott ül kint a templom előtt, koldul, nem mehet be. És ezek a betegek, akik Jézus után mennek, azt tapasztalják meg, hogy mi az Istentől el vagyunk választva. Nem engednek be minket a templomba, mert úgy tartják, hogy a betegség Isten haragja az életünkben. Isten ítélete rajtunk, ezért nem közelíthetünk hozzá, ki vagyunk zárva onnan. És mit tesz Jézus? Azt mondja, jöjjetek hozzám mindnyájan. Gyertek hozzám mindnyájan, akik megfáradtatok, meg vagytok terhelve, megnyugvást adok nektek. Én engedem, hogy megérintsetek. Én engedem, hogy közel jöjjetek hozzám. A templomban nem engednek be titeket, de hozzám jöhettek. És mivel ezt a szeretet légkörét tapasztalják meg Jézuson keresztül, ez vonzza őket, és ezért mennek utána, vállalva minden áldozatot. Ahhoz, hogy másokkal éreztetni tudjuk ugyanezt a szeretetet, hogy ők fontosak számunkra, szükséges dolog, hogy közel engedjük magunkhoz ezeket az embereket. Le kell minden olyan falat rombolni, ami elválaszt bennünket egymástól. Nem kell azt mondani, és nem kell úgy élni, hogy én itt vagyok, valahol fent, te meg ott valahol lejjebb, és mi nem tartozunk egy társasághoz. Nem lehetünk távolságtartók azoknak az irányában, akiket meg akarunk nyerni Krisztusnak. Nem éreztethetjük azt, hogy én a másik fölött állok. Krisztus mindenkinél hatalmasabb volt, mégis szolgai formát vett fel, és nem tekintette előjognak, hogy ő az Atya Istennel egyenlő és bármit megtehet, hanem épp ellenkezőleg alkalmazkodott hozzánk azért, hogy elhiggyük, hogy az ő szeretete nem csak szavakban áll, hanem kész áldozatot hozni azért, hogy mi elhiggyük és komolyan vegyük, milyen fontosak vagyunk neki. Ebben az esetben is lemond saját szükségleteiről, azért, hogy másoknak a szükségét pótolja. És ez is egy áldozathozatal. Bár szerettem volna egyedül maradni, szerettem volna kicsit több időt egyedül tölteni, de megszántalak benneteket, megláttam a nyomorúságotokat, és ezért eljöttem hozzátok ismét. Miután egész nap gyógyított, oda mentek hozzá a tanítványai, és kérték tőle, hogy most már bocsásd el Jézus ezt a nagy sokaságot, mert nekünk nincs annyi eledelünk, hogy ezt a nagy tömeget el tudjuk látni elegendő étellel. Hát ez lett volna az észszerű megoldás, nem? Hogy amikor már úgy esteledik, megy le a nap, akkor engedjük őket haza, vacsorázzanak meg otthon. Nem igazán tudtam volna én se jobbat kitalálni. Jézus azonban nagyon ritkán cselekszik a mi emberi elgondolásunk szerint. Pedig ez lett volna a logikus, küldjük haza őket, mindenki oldja meg egyedül. Mégis, hogyha megnézzük Jézusnak az életét, akkor ő nagyon ritka eset, amikor úgy cselekszik, hogy az emberi értelemmel megmagyarázható lett volna. Mondhatnánk úgy is, hogy Jézus szereti a meglepetéseket. Lehet, hogy mi nem mindig szeretjük őket, de Jézus gyakran alkalmaz ilyen meglepetéseket. Most is meglepi a tanítványokat válaszával, mert azt mondja nekik, nem kell ezeknek az embereknek elmenni, hagyjatok nekik ti enni. Hát ez az a fajta megoldás, amire azt mondanánk emberileg nézve, hogy na ledobta a válláról a felelősséget. Én dolgoztam eddig, én prédikáltam, én gyógyítottam, ez már nem az én dolgom, oldjátok meg ti. Lehetne ezt ilyen egyszerűen nyugtázni, hogy Jézus nem vállalja ezt a fajta felelősséget. Oldjátok meg ti. Nem erről van azonban mégsem szó. Jézus már tudja, hogy mit akar tenni. Én egészen biztos vagyok abban, hogy ő kíváncsi volt a tanítványoknak a reakciójára. És hogy mi a reakció? Hát természetesen ugyanaz, ami mi esetünkben is lett volna, a megdöbbenés. Hogy micsoda? Hogyan lehet abból adni, ami nekünk sincs? Hát nincs mit adni, Jézus. Nem tudunk abból adni, ami nekünk sincs.
Hát ez volt az egyik tanulsága a kenyérszaporítás történetének. Mert hogyha a tanítványoknak nem is volt kenyerük, de hitük kellett volna, hogy legyen. Ha kenyér nincs, akkor még hitnek lenni kell. Hiszen korábban már látták Jézust, amint csodákat tesz. Hát látták az első csodáját, amikor a vizet borrá változtatta. Látták azt a tanítványok, ahogyan lecsendesíti a tengert, ahogyan ördögöket űz ki. Ezek a dolgok már megtörténtek a kenyérszaporítás csodája előtt. És nem fordult meg a fejükben, hogy azt mondják Jézusnak, hogy figyelj Jézus, kenyerünk nincs, de hitünk van, és mi hiszük azt, hogy te meg tudod oldani ezt a helyzetet is. Sokszor vagyunk mi is úgy Jézussal, hogy megmondjuk neki, hogy Jézus, szerintem neked ezt kellene tenni. Mit szólsz hozzá? Küld haza őket. Szerintünk ez lenne a megoldás, a jó megoldás. Mindenki oldja meg egyedül. És így vagyunk mi is gyakran Jézussal, hogy van egy elképzeléseink a problémáinknak a megoldásáról, hogyan lehetne ezt megoldani, és mivel nekünk nincsen rá lehetőségünk, megmondjuk Jézusnak, hogy old meg te, és ha lehet, akkor így old meg. Megadjuk számára azt, hogy hogyan cselekedjen. Amikor pedig Jézus mondja meg nekünk, hogy mit tegyünk, akkor ott állunk kitált karokkal és nézünk, de hát hogyan? Amikor Jézus azt mondja, hogy adjatok nekik ti enni, old meg te ezt a problémát, mert egyébként biztos te is képes lennél rá, akkor ott vagyunk és azt kérdezzük, hogy ez hogyan lehetséges. Az emberi tehetetlenség találkozik a lehetetlent nem ismerő Istennel. És hányszor van ilyen az életünkben, hogy érezzük a magunk tehetetlenségét, és ezen a ponton, amikor mi nem tudunk mit kezdeni a saját problémánkkal, vagy másoknak a problémájával, amikor tőlünk várják a segítséget, akkor találkozunk a lehetetlen nem ismerő Istennel, és ez a pont teremti meg a csodának a lehetőségét. Az egyik tanítvány közben gyorsan utána jár a dolgoknak, hát, hogyha mégis lehet valamit tenni ez ügyben, és megállapítja, hogy azért mégiscsak van itt valami. Nem kell annyira elszomorodni, hát találtunk 5 kenyeret, meg 2 halat. Nem kell hozzá nagy matematika, hogy bárki kiszámolhassa. A tanítványoknak se lett volna elég, éppen nem halnak éhen, de hát mit csináljunk a többivel, azzal az 5000 férfival, és akkor még nem számoltuk a nőket, meg a gyermekeket. De a kevés az mégiscsak elég valamire. És ez is egy fontos tanulsága a történetnek, a kevés is elég valamire. Mire? Mondjuk arra, hogy Jézus megáldja. Jézus meg tudja áldani a keveset is. És mi történik akkor, amikor Jézus megáldja a keveset? Hát sokszorosára nő. És hogy saját példát hozzunk erre a történetre nézve, és egy kicsit önmagunkat is bevonjuk, nézzük meg a saját életünket. Nézzetek csak magatokra, és arra, hogy mitek volt ezelőtt 15-20-30 évvel ezelőtt. Mitek volt. És nézzétek meg 15-20-30 év távlatából, hogy a mai napon mi az, ami van. A kicsi nem nőtt nagyra. Olyan sok embertől hallottam, hogy amikor először beültették az első fóliákat, mondjátok meg, ha nem így volt, én még nem voltam itt akkor biciklivel vitték be a piacra azt, amit megtermeltek. Ugye így volt. Aztán, amikor megvolt az első szezon, akkor mindenki okosan gondolkodott, és azt mondta, hogy csináljunk még egy fóliát, ugye? És lett még egy fólia. A kicsi elkezdett növekedni. És lett még egy fólia. A második fólia után a biciklit felváltotta a zsiguli, ugye? A legtöbb helyen outdoor. És már nem biciklivel kellett behordani, már be lehetett pakolni az autóba is. Aztán utána jött a harmadik fólia. És valakinek már van 4, meg 5, aztán szépen lassan a kicsi gazdaságból elég nagy gazdaság nőtte ki magát. Azért tudtatok gyarapodni,
mert az Úr Jézus megáldotta a keveset, és kenyeret adott, nem? Megélhetést adott. Nem csak egyetlen napra, hanem mind a mai napig. Látta és látja a fáradtságos munkátokat, a bennetek lévő igyekezetet, és mivel megáldotta ezt a kicsit, ez sokszorosára nőtt. Jézus miután megáldotta és megtörte a kenyeret, a tanítványoknak adta, a tanítványok pedig a sokaságnak. A tanítványok itt értik meg, hogy mit is jelent az, hogy ti adjatok nekik enni. Ha tanítvány vagy, és azt mondod magadról, hogy én Jézus Krisztus követem, tanítványként vagyok ott mellette napról napra, akkor neked is ez a feladatod. A sokaság, aki ott volt, hogy hallgassa Jézusnak az igehirdetését, hogy meggyógyuljon, az csak haszonélvezője volt annak, ami történt. Élvezte azt, hogy róluk gondoskodnak. De ez olyan csecsemő állapot, olyan kiszolgáltatott állapot, hogy etessetek meg, itassatok meg, simogassátok meg a lelkemet, játszodjatok velem. A sokaság ilyen lelki csecsemő állapotban van. Még elvárja, hogy őket kiszolgálják, hogy őket babusgassák, szeretgessék. De a tanítvány már tudja, hogy itt neki feladata van. Ő már nem lehet a lelki babaságnak az állapotában. Ő neki fel kell nőni oda, hogy elvégezze a rábízott feladatot. A sokaság haszonélvező, a tanítványnak küldetése van. A Jézus által megáldott dolgokat a tanítványnak kell továbbadni. Azt, ami igazán táplálja az embereket, hogy a sokaság közül is egyre többen legyenek tanítvánnyá, Isten országának polgáraivá. Az a kérdés, hogy tanítványként látod-e magad körül az éhezőket? Meglátták a tanítványok a szükséghelyzetet. Ezek az emberek lassan éhesek lesznek. Mi látjuk-e magunk körül az éhezőket? Ha igen, akkor az a kérdés, hogy mit teszünk velük. Megmondjuk nekik, hogy menjetek haza, lakjatok jól otthon, egyétek meg, amit főztetek, vagy pedig adunk nekik enni. Nem biztos, hogy mindenki testi eledelre éhezik. Lehetséges, hogy valakinek tele van a hasa, jól van lakva, ezen a ponton nincs szükség az életében, de lehet, hogy a szíve, a lelke üres, és az az igazság, hogy ezt nehezebb meglátni. Ha valaki korgó, éhes gyomorral jár az utcán, le van rongyolódva, arról könnyebb megállapítani, hogy biztos jól esne neki valami meleg étel. De hogyha valakinek a szíve, a lelke üres, és ezt kellene táplálni, ezt kellene jól lakatni, na azt már nehezebb meglátni. De mégis a tanítványnak ezt is meg kell látnia. Éles látása kell, hogy legyen. Lelki szemei kellenek, hogy legyenek. Azért, hogy meglássák ezt is, és meg tudják elégíteni azzal az üres szívű, üres lelkű embert, amit Jézustól kaptak. Ahogyan Pál apostol mondja a korintusi gyülekezetnek, amit az Úrtól vettem, amit tőle kaptam, én is azt adom nektek át. Vagy ahogyan említettem a Bénát, aki ott van a templom előtt, miközben az apostolok mennek a templomba imádkozni, és azt mondják neki az apostolok, hogy aranyunk és ezüstünk nincs, de amink van, azt adjuk neked a Jézus Krisztus nevébe. És meggyógyítja Jézus ezt a béna embert, amiük van, hitük van, és a hitet adták tovább. Jézus nevében bízunk, bízz te is benne, ami életünkben is csodát tett, a tiédben is képes ugyanezt megtenni. És mi lesz ennek a szép, csendes napnak a vége? Hát az, hogy mindenki jól lakik. Testileg is, lelkileg is. Nem csekély mennyiség lesz az, ami ezen felül megmarad, miután mindenki evett és jól lakott. A tanítványok 12 kosár maradékot szednek össze, és ez a maradék is erős tanúságtétel amellett,
hogy Isten, ami várakozásainkon felül áld meg bennünket, és gondoskodik a szükségleteinkről. Sokkal többet adott, mint amennyit valaha kértünk volna tőle. Ki gondolta volna, hogy Jézus egy napon majd saját magát adja eledelőle világnak. Mert nem az volt a legnagyobb csoda, hogy itt Jézus 5 kenyérből 2 halból ezreket megetetett, hanem az a csoda, amikor az ő életében valósággá válik az, amit így mondott, én vagyok az életnek kenyere. Ki gondolta volna a kenyérszaporítás történeténél, hogy Jézus még ennél is többet akar adni, mert ő maga lesz az a kenyér, ami táplálja az éhezőket. Bizony ennél a történetnél már a passzió előképét látjuk a megtöretett kenyérben. Az utolsó vacsorát, amikor Jézus ott van a tanítványaival, megtöri a kenyeret, miután hálát adott, tanítványainak adta, és ezt mondta, ez az én testem, amely ti érettetek megtöretik, ezt cselekedjétek az én emlékezetemre. Ott van az úrvacsora benne, az értünk hozott áldozat a Gólgotai kereszten. És jó, hogyha most magunk előtt látjuk ezt a keresztet, amelyen Jézus feláldoztatott értünk, hogy halála és majd feltámadása által örök életet nyerjünk. Miért? Azért, hogy ezentúl ne a veszendő eledelért fáradozzunk csupán, hanem tanítványként az élet kenyerét osszuk az embereknek. Jézust osszuk szét, mert az emberek Jézusra kíváncsiak, mert az emberek szívét, lelkét csak Jézus tudja jól lakatni, táplálni. Tanítványként ezt a feladatot bízza ma is ránk Krisztus. Osszatok szét nekik ti kenyeret, adjatok nekik ti eledelt, már van nektek is. Nem kér többet, nem kér mást, csak hogy azt adjuk, amit már mi is tőle megkaptunk. Amen. Válaszoljunk Isten megszólító szavára, a 399. számú dicséret első versét énekeljük. A 399. számú dicséret első verse így kezdődik, ki Istenének átad mindent. Istenének átad mindent, bizalmással beérhetni, az utat éppen őrzítlen, inség vagy köziség. Jöjjetek, hajtsuk meg a fejünket, imádkozzunk. Úr Jézus, köszönjük neked, hogy tápláltad a mi lelkünket, hogy asztalt terítettél a mi lelkünk számára, és oly sok mindent megérthettünk. Bevalljuk nagyon őszintén, hogy nem értünk még mindent. Tükör által homályosan látunk, és töredékes az ismeret, de köszönjük, hogy most is egy kicsikét növekedhettünk az ismeretben, és valami többet megtudhattunk rólad. Köszönjük neked, Urunk, hogy megérthettük azt, nekünk is szükségünk van az elcsendesedésre. Nekünk is szükség van a lakatlan helyre, ahol az életünket, az életünk kockáit össze tudjuk rakni, és meg tudjuk érteni a múltat, és talán bele tudunk pillantani egy kicsit a jövőbe is. Urunk, segíts, hogy ki megtalálja önmaga számára ezt a helyet, ahol a magányban és a veled eltöltött csendességben
megértheti saját életét, küldetését. Urunk, köszönjük neked, hogy megtanítottad a mai napon számunkra azt is, hogy milyen fontos, hogy közel engedjük magunkhoz azokat az embereket, akiket meg akarunk nyerni a te országod számára. Bizony sokszor elzárkózunk. Sokszor úgy gondoljuk, Urunk, mi is, hogy a hitünk az magánügy, és nem tartozik másra. Pedig tőled nem ezt láttuk, hanem nagyon közel engedted magadhoz azokat az embereket, akik éhezték és szomjazták az igazságot, akik a nap hevében több kilométert képesek voltak megtenni azért, hogy meggyógyuljanak, hogy halljanak az Isten országáról. Köszönjük, Urunk, hogy te az éhező lelkeket megelégíted, és aki hozzád megy, azt el nem küldöd. Urunk, te látod, hogy hányan vannak így ebben a gyülekezetben, akik mennek utánad, mert tőled várják azt, hogy a szükségeiket bepótold. És te látod, Urunk, hogy hányan vannak azok, akik úgy gondolják, hogy ők már mindent tudnak, de lélekben mégis távol vannak tőled. Uram, ments meg őket is, hogy az ismeret önmagában véve felfogalkodottá ne tegye őket, hanem hadd lehessen bennük ott az alázat, hogy még többet akarok tudni rólad, még jobban akarlak ismerni téged. Urunk, így könyörgünk azokért, akik éhezik, szomjazzák, talán a vigasztalást, a gyászoló családokért, akik az elmúlt hetekben veszítették el szerettüket. Urunk, így könyörgünk azokért, akik éhezik, szomjazzák a békességet, mert békétlenség van a családban, mert szétszakítottságban élnek, mert nincsen egység a házastársak között. Urunk, elégítsd meg őket a te békességeddel, és annyi minden van, aminek híján vagyunk, csak te látod. Arra kérünk, hogy ne hagyj bennünket éhezni, hanem add meg számunkra azt, ami te szerinted fontos. És taníts meg hálásnak lenni, meglátni azt, hogy mi volt, és mivé lett az, amit a kezünkbe tettél. Mert Urunk, valóban te megáldottad életünkben a keveset, és biztosítottad minden nap számunkra az eledelt, hogy legyen asztalunkra, és tudjuk táplálni gyermekeinket is. Köszönjük neked így a testi táplálékot. Köszönjük neked, hogy a fáradtságos munkának újra és újra megláthattuk az eredményét. Noha sokszor kimondjuk, hogy nem éri meg, de azért, Urunk, mégse hagytál megéhezni, megszomjazni. Köszönjük, hogy te megáldottad kezünk munkáját. Kérünk, így áld meg a lelki munkát is a gyülekezetben. Így áld meg, Urunk, ennek a gyülekezetnek a gyermekeit, a felnövekvő nemzedéket. Így áld meg az időseket, Urunk, és így áld meg, Urunk, a szolgálattevőket, a tanítványokat, akik ott vannak készen a szolgálatra, hogy cselekedjék akaratodat. Légy velünk, maradj ennek a gyülekezetnek őriző pásztora. Amen. Ti azért így imádkozzatok, mi Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Mindennapi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsáss meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg minket a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Amen. Áldásvételre készülve énekeljük a hitvalló éneket, mindig velem, Uram, mindig velem. Mindig velem, Uram, mindig velem, még ha meglátlak is, gyarló szemem. Azért lesz minden
Istennek pedig van hatalma arra, hogy minden kegyelmét kiárassza rátok, hogy mindenütt, mindenkor, minden szükségessel rendelkezzetek, és bőségetekből jusson minden jó cselekedetre. Amen.